hideg van, ilyenkor az ember általában otthon szokott ülni, de én halat szeretnék fogni. Méghozzá sok halat, mert ilyenkor minden halnak örülök, de a legjobb az, hogyha sokat fogok. Üdvözlet mindenkinek! Ez a TV Deco horgász magazinja, én pedig Pásztor István vagyok. Köszöntöm Önöket Budapestről, az Erzsébet híd lábától. Itt ezen a Zalai Tőzek tavon éppen baján horgászom a Dunán, az Agostyáni tavon fázom éppen. Ebben a műsorban mindig elmegyünk valahova horgászni, és ha horgászni fogunk, akkor biztos, hogy probléma adódik. Ezeket a problémákat a barkácsasztal mellett fogjuk megoldani. Tudják, Damil, ami a legrövidebb út a halak és a horgászok között, és csomó minden, amit otthon el lehet készíteni. Benyus, merre vagy? Ó! Bocs! Hát ez meg kicsoda. Ezúttal is Benyhe János lesz segítségemre, akit sokan csak a Délalföld MacGyvereként ismernek. Mutatok valami trükköt. Te ugye állandóan fensz. Ha fene fenét eszik, akkor is fenek. Nem fogunk nagyon hülyén kinézni? Hát arra meg kifigyel oda. Ez egy olyan villantó, amilyet a boltban nem lehet kapni. De működik. Tavaly 5 kilós csukát fogtam vele a Tiszatavon. Tiszatavon, igen. Az egyik tekerő a fárasztófék, igen. A másik tekerő pedig a szabadon futófék Értem. Beállítására szolgál. Rotorrészt minden további nélkül rá lehet nyomni a dobra. Igen, ez az anyagnak a... Ez az anyagnak a sara. Azt hiszem, hogy megint nagyot alkottál. Bebizonyítottad, hogy egy mini csípőfogóval, egy foszlásnak indult kötéllel és némi zongora vagy citera húrral fel lehet javítani, vagy akár le lehet gyártani szinte egy körforgó villant. Így, ahogy mondod. Sülő is elejtője. Gyönyörű fogás. Akkor most találkozunk egy hét múlva? Szerintem megéri. Damil és csomó. Minden jót!